Kiskelemen Bence kollégám fog önöknek előadást tartani. Az előadóról csak annyit mondanék, hogy azért is örültem ennek a felkérésnek, és azért is örülök ennek a rendezvénynek itt az International Seasons rendezvénysorozat részeként, mert hogy Bencének a munkásságát már hosszabb ideje volt lehetőségem figyelemmel kísérni, hiszen hallgatómként már tanítványomként már tudományos munkát kezdett végezni, aztán doktoranduszként is segíthettem a fejlődését, és azóta pedig kollégák vagyunk a tanszéken, és hát nagy örömmel nyugtáztam, hogy abban a témában, amiben önöknek ma előadást fog tartani, megvédte a doktori értekezését, nem is akárhogy, ezt számos szakmai szervezet, tudományos szervezet ismerte el különböző díjakkal, úgyhogy biztos, hogy jól választottak a ma esti program tekintetében. A témáról pedig csak annyit mondanék, hogy ugye manapság a háborús konfliktusokra, vagy valamilyen fegyveres összeütközésre, ha gondolunk, akkor ugye már egészen más a helyzet, egészen más a kontextus, mint mondjuk néhány száz évvel ezelőtt. Ugye arra gondolhatunk talán egy háborús cselekmény kapcsán, hogy a haderők egy hadüzenet után felvonulnak egymással szemben, és aztán megkezdik az ütközetet. Hát ehhez képest ma már nagyon sok dimenzióban történhet valamiféle konfliktus, egyrészt államok között is, másrészt államok és más típusú entitások között. Említhetem azt, ami majd a mai előadásban sokszor elő fog kerülni, hogy például fegyveres pilóta nélküli drónokkal történik az államoknak valamilyen fegyveres cselekménye, de hát akár lehetne másról is beszélni, mondjuk a kiber hadviselés rejtelmeiről. A mai estén felvetett kérdések nagyon sok jogi problémát dobnak fel. Gondolhatunk akár az úgynevezett erőszaktilalmi kérdésekre, azaz, hogy mikor jogszerű és mikor nem a fegyveres összeütközés, de gondolhatunk a háború jogára, a humanitárius jogra, ami szintén számos kérdést vet fel, akárcsak az emberi jogi megfontolások. Úgyhogy egy nagyon komplex témáról lesz ma szó, egy nagyon komplex elemzést fogunk hallani, és ehhez kívánok önöknek kellemes és tartalmas időtöltést. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, Ágoston, nem csak a fölkonferálást, de az elmúlt években a közös munkát is. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, és akkor bele is vágnánk a mai témánkba, aminek a drónok háborúja, vagy célzott likvidálás és a nemzetközi jog címet adtam. És akkor nézzük is, hogy miről lesz szó. Első körben magyarázkodással kell kezdenem, ugyanis értelemszerűen egy közel 60 perces előadásban nem fog beleférni minden, amit a célzott likvidálásokról el lehetne mondani. Úgyhogy azt a megoldást választottam, hogy a különböző pontokat fogok kiragadni abból az érvelésből, amit a monográfiámban megtettem, és ezeket fogom kiemelni az önök számára, majd pedig a végén egy konkrét célzott likvidálást fogunk végigelemezni, azok mentén a szempontok mentén, amit megbeszélünk. Elsőként szeretnék mutatni egy rövid diát erről a monográfiáról. Akit esetleg érdekel, az elektronikus úton ennek a QR kódnak a beolvasásával rögtön el is tudja érni elektronikus formában a monográfiát, aki pedig ragaszkodik a hagyományos papír alapú megoldásokhoz, ott a Ronni szakkönyveknél is elérhető ez a munka. Nos, ennyit ilyen bevezető, illetve reklám jelleggel, nézzük akkor az előadásnak a tartalmát. Elsőként arról szeretnék beszélni, hogy mi is az a célzott likvidálás, értelemszerűen egyfajta definíciót fogunk hallani ahhoz, hogy milyen formában is valósulnak meg ezek a konkrét katonai műveletek. Néhány statisztikai adatot is fogok ezekhez majd szolgáltatni, a célzott likvidálásokat a leggyakrabban alkalmazó államok gyakorlatából. Utána beszélni fogunk egy picikét a drónokról, különösen értelemszerűen a felfegyverzett pilóta nélküli repülőgépekről, fogok mutogatni képeket is, és utána pedig megpróbálom felvázolni azokat a jogi problémákat,
amik egy célzott likvidálás nemzetközi jogi megítélésénél elő fognak kerülni. Így fogok beszélni arról, hogy a határon átnyúló erőszak alkalmazás az milyen esetekben jogszerű és mikor jogellenes, illetőleg, hogyha egy fegyveres konfliktus alakul ki két fél között, akkor ebben a fegyveres konfliktusban hogyan kerülhet sor célzott likvidálásokra, milyen fajta sarokköveknek kell megfelelnie egy ilyen katonai műveletnek. Végül, de nem utolsó sorban, az emberi jogok nemzetközi rendszer alapján is megnézzük a célzott likvidálásokat. Itt azt a premisszát fogjuk követni gyakorlatilag, hogy mi a helyzet akkor, hogyha nincsen egy fegyveres konfliktus a felek között, és ilyen környezetben kerül sor célzott likvidálásokra. Egy plusz területet még lehetne említeni, aminek kapcsán vizsgálhatók a célzott likvidálások. Ez egyébként magában a könyvben benne van. A célzott likvidálások bírósági felülvizsgálatára gondolok. Értelemszerűen számos államban azok közül, amelyek célzott likvidálásokat hajtottak végre, illetőleg olyanokban is, ahol ilyenekre nem került sor. A célzott likvidálások jogi felülvizsgálata megtörtént, és ezeknek egy érdekes olvasata lehetséges. Dióhéjban ezzel kapcsolatban annyit lehet elmondani, hogy ez a felülvizsgálat ez nagyon nem sikeres. Vannak olyan államok, amelyek egyszerűen nem engedik az ilyen felülvizsgálatokat érdemi szinten végigmenni, vannak, akik pedig valamilyen fajta politikai maszatolás keretei között, de mégsem hajlandóak érdemben végrehajtani a bírósági döntéseket. De ezt most tegyük félre, hiszen egy ilyen előadásban ez a konkrét témakör most nem fér bele, úgyhogy menjünk tovább azzal, ami belefér. Néhány kiragadott példát ígértem önöknek ezekből a konkrét témakörökből, így fogok beszélni az önvédelem jogának alkalmazásáról, az élő pajzsok kérdésköréről, ami azt gondolom, hogy most a jelenlegi Izrael és Hamász között zajló fegyveres konfliktusban kiemeltem, érdekes lehet, és végül, de nem utolsó sorban az élethez való jogot is meg fogjuk nézni, mármint olyan értelemben, hogy az élethez való jog önkényes elvétele milyen esetben merülhet föl fegyveres konfliktusok hiányában egy célzott likvidálás témakörében vagy keretrendszerében. És akkor a legutolsó dolog, amire ki szeretnék térni, az egy konkrét célzott likvidálás végelemzése. Ez Qasem Szolejmáni iráni tábornoknak 2020-as célzott likvidálása lesz, amit az Egyesült Államok hajtott végre Irak területén belül. Most csak ennyit mondok, és akkor a részleteket megnézzük a végén. Aztán pedig néhány konklúziót szeretnék levonni az elmondottakkal kapcsolatban. Vágjunk is akkor bele, és nézzük meg azt, hogy mi az a célzott likvidálás. Alkottam egy ilyen fogalmat, ami be kell valljam nem teljes mértékben az én agyszüleményem. Ez Nils Meltzertől származik az a fogalom, amivel dolgozni fogunk. Ez magyarul úgy hangzik, hogy olyan határon átnyúló erőszak alkalmazás, amely szándékosan, célzatosan és előre megfontoltan történik, mégpedig olyan módon, hogy az akció célja egy egyénileg meghatározott célszemély halála. Ez a művelet betudható egy államnak, és a célszemély nincs az erőszakot alkalmazó fizikai őrizetében, és egyébként jogerős bírói döntés sincs, ami megalapozná ezt az erőszak alkalmazást. Amivel még egyébként a gyakorlati tapasztalatok alapján ki lehet egészíteni ezt a célzott likvidálási definíciót, az voltaképpen az, hogy itt majdnem mindig van egy határon átnyúló elem, tehát az államok általában nem a saját területükön belül küldenek rá egy drónt valakire, hogy végezzenek az adott illetővel, hanem egy másik állam területén kerül sor ezekre az akciókra. Hogy egy picikét lefordítsam magyarra ezt a kicsit jogi nyelven megfogalmazott definíciót, arról beszélhetünk tehát, hogy egy állam kiválaszt egy meghatározott személyt valamilyen szempontok mentén, például olyan szempontok mentén, hogy fenyegetésként azonosítja ezt az illetőt, mondjuk egy terroristának, egy terrorcselekményt kitervelő személynek dezignálja azt, majd pedig valamilyen úton, módon meg fogja ölni ezt a személyt annak érdekében, hogy azt a cselekményt, amit ő elkíván követni a jövőben, megelőzze, vagy egészen egyszerűen egy generális prevenciós célzattal áll hozzá ehhez a művelethez. Tehát a gyakorlatban nagyjából így néz ki egy célzott likvidálás. Azonban ennek a fogalomnak a használata értelemszerűen némi indokolást igényel, főleg annak függvényében, hogy van a szakirodalomban, meg hát a közbeszédben is egy csomó más olyan kifejezés, amit még használhatunk, hogy csak egy-kettőt említsek, ilyen az asszináció, állítólag ez nem egy magyar szó, de én azért leírtam, úgyhogy onnantól kezdve talán van. Ezt merényletként is lehet említeni. A törvénytelen ölések is egy ilyen kategória, amely egy új fogalom gyakorlatilag, illetőleg a preventív ölések egy önálló kategóriát képezhetnek, valamint a halálbüntetés is egy olyan dolog, amit megemlíthetünk, mint a célzott likvidáláshoz hasonló állami cselekmény.
Hogyha megnézzük ezt az ábrát, amit kivetítettem mögöttem, akkor nagyjából egy ábrán el tudjuk helyezni azt, hogy a célzott likvidálás ezekhez a fogalmakhoz képest hol helyezkedik el. Ha megnézzük, akkor a célzott likvidálás lesz ez az élénkebb narancssárga színű kör. Ez azt fogja jelenteni, hogy ennek a konkrét műveletnek minden egyes esetben az lesz a célja, hogy a célszemély meghalljon, tehát egy halálos eredménnyel járó műveletről, állami cselekményről fogunk beszélni. Azonban a jogellenesség, illetve a jogszerűség kérdése az nem predeterminált, tehát a konkrét művelet lehet nemzetközi jogi értelemben jogszerű, illetőleg jogellenes, annak függvényében, hogy megfelel-e azoknak a jogi előírásoknak, amit az előadás későbbi részében meg fogunk nézni. Hogyha megnézzük az összes többi általam említett fogalmat, akkor azt látjuk, hogy mindegyikkel valami probléma van, és ezek az apró problémák nem teszik alkalmassá őket, hogy leírják azokat az állami cselekményeket, amelyeket az imént említettem. Tehát amikor egy állam kiválaszt egy konkrétan meghatározott személyt valamilyen okból, és megöli őt annak érdekében, hogy megelőzzön valamilyen általa elkövetni vélt vagy elkövetendő konkrét mondjuk bűncselekményt, akár terrorcselekményről is legyen szó. Hogyha megnézzük az asszaszinációt vagy merényletet, akkor talán ez áll legközelebb ehhez a célzott likvidáláshoz. Itt azt látjuk rögtön, hogy itt mindig egy jogellenes magatartásról van szó. Egészen egyszerűen az asszaszinációnak van egy olyan konnotációja, ami jogellenessé teszi a magatartást. Különösebb jogi érvelésbe itt most nem mennék bele, annyi a lényeg, hogy az asszaszinációnak van két a nemzetközi jogban elfogadott definíciója, az egyiket békeidőben használják, a másikat pedig háború idején fegyveres konfliktusok során. A békeidejű asszaszinációkat vagy merényleteket az jellemzi, hogy valamilyen politikai motiváció áll az ölés hátterében, míg a fegyveres konfliktusokban elkövetett asszaszináció mindig a valamilyen humanitárius nemzetközi jogi jogsértéshez kapcsolódik. Például a kokáért adott esetben az a helyzet hozható, amikor egy harcos vagy kombattáns beöltözik mondjuk egy másik állam fegyveres erejének egyenruhájába, és ezt a megtévesztést kihasználva mondjuk sérülést vagy halált okoz egy másik államhoz tartozó, mondjuk egy másik állam fegyveres erejéhez tartozó személynek. Ez például az asszaszináció. Hogyha megnézzük, az összes többinél is hasonló problémákat fogunk találni. A törvénytelen emberülésnek magában a nevében benne van az, hogy ez mindig egy jogellenes magatartás lesz. A halálbüntetés az minden esetben jogszerű, tehát ilyen esetben sem működőképes és alkalmazható, illetőleg fizikai őrizetet is igényel, amit ugye a célzott likvidálás meghatározott definíciója nem, és a preventív ölés pedig akár lehet jogszerű, akár lehet jogellenes, mégis elképzelhető, hogy egy ilyen preventív akciónak a célszemély halálának nélkül is megvalósíthatónak kell tekinteni ezeket. Ezzel azt akarom kifejezni, hogy amikor egy preventív akcióról beszélünk, akkor nem az a fő cél, hogy a célszemélyt megöljük, hanem az a fő cél, hogy az általa elkövetendő valamilyen magatartást megelőzzük. Még a célzott likvidálások esetében ez azáltal valósul meg, hogy a konkrét személyt likvidáljuk, megöljük. Ebből a szempontból tehát mindenképpen érdemes ezeket a különbségtételeket megtenni. Most pedig nézzünk egy-két statisztikai adatot, tehát célzott likvidálás számokban. 3 állam célzott likvidálási programját hoztam, ezek közül Izrael, az Egyesült Államok, illetőleg az Egyesült Királyság emelhető ki. Ezek a statisztikai számok elég nehezen elérhetőek, úgyhogy remélem megbocsátják azt, hogy nem napra pontos adataim vannak. Az izraeli számok azok 2000-től 2022. október végéig érvényesek, az Egyesült Államok számai 2004 és 2022 közöttiek, itt 2018 az utolsó nyilvántartott, és az Egyesült Királyság esetében 2014 és 2022 közötti statisztikai adatokról számolhatok be. Azt láthatjuk, hogyha mondjuk kiemeljük az Egyesült Államok célzott likvidálási programját, akkor láthatjuk azt, hogy például a kokáért Afganisztánban ebben az időszakban több mint 13 000 célzott likvidálásra került sor, és ezeknek jelentős részét fegyveres pilóta nélküli repülőgépekkel hajtották végre, és ezeknek az összes halott száma 4000 és 10 000 közé tehető. Rettenetesen nehéz egyébként pontos számokat mondani, és a konfirmált halálozások száma az statisztikai adatszolgáltatónként eltér, ezért ez a nagy szórás. Hogyha megnézzük az összes többi
többi hadszínteret, ahol az Egyesült Államok alkalmazza ezt a művelettípust, tehát a célzott likvidálást. Láthatjuk, hogy mindenhol 1000 fölötti halálozási számmal kell számolnunk. Ez tehát azt mutatja számunkra, hogy a célzott likvidálás egy olyan dolog, ami az elmúlt évtizedekben kifejezetten jelentős volt, és jelentős mind a mai napig. Úgyhogy ez mindenképpen indokolja azt, hogy erről nemzetközi jogi értelemben tudományos igényességgel beszéljünk, és értelemszerűen ez a politikai diskurzus részét is kell, hogy képezze, vagy képezheti. Az összes többi államról nem szeretnék külön szót ejteni, itt láthatók mögöttem a számok, azt gondolom, hogy ezek magukért beszélnek. Hogyha viszont megengedik, akkor tovább is robognék, és megmutatnék önöknek néhány képet fegyveres pilóta nélküli repülőgépekről. A mellettem látható fehér gép az a Reaper, azaz kaszás névre hallgató MQ-9-es típusú pilóta nélküli repülőgép. Ez egy amerikai gyártmány. Azt kell tudni róla, hogy nagyjából ennek az előadóteremnek a hosszában képzelhető el magának a gépnek a hossza, és a szárnyfesztávolsága ennél jóval nagyobb. Alapvetően 4 Hellfire típusú rakéta hordozására képes. Ezek a rakéták egyébként precíziós támadásokat tesznek lehetővé, és általánosságban, hogyha megterhelve repülnek, akkor körülbelül 12 órán keresztül tudnak a levegőben maradni. Hogyha ilyen megterhelésük nincs, akkor pedig akár egy teljes napon keresztül, tehát 24 órán keresztül is a levegőben képesek maradni. Mindez azt gondolom, hogy alapvetően alátámasztja azt a nevet, amit kapott ez a szerkezet, tehát Reaper kaszás, képes hosszú időn keresztül egy meghatározott személyt követni, és akkor meghúzni a ravaszt, amikor a legvédtelenebb az adott illető, tehát amikor a legnagyobb esély van arra, hogy az adott célzott likvidálásra sikeresen kerülhet sor. Úgyhogy egy kifejezetten halálos fegyverrendszerről beszélhetünk ebben a körben. Ez a legelterjedtebb fegyveres pilóta nélküli repülőgép, és a célzott likvidálásoknak azt gondolom, hogy az elmúlt 2 évtizedben talán a legnagyobb részét ezzel a típusú géppel hajtották végre. A mellette lévő pilóta nélküli repülőgép az egy kínai gyártmány. Erről azt kell tudni, hogy a híradások alapján mindenben jobb, mint az amerikai. Nagyobb, tovább tud a levegőben maradni, illetve több muníciót képes hordozni. Állítólag értelemszerűen ezek a híradások alapján elérhető információk. Azt gondolom, hogy egy-két dolgot azért mindenképpen célszerű mondani arról, hogy hogyan kell irányítani ezeket a szerkezeteket, hiszen ne úgy képzeljük el egy ilyen drónnak az irányítását, hogy áll egy ember egy joystickkal, és akkor, vagy egy bármilyen Xboxos kontrollerrel, és akkor irányítja ezt a gépet, és amikor egy terroristát kilő, akkor egy ilyen kis videójátékos hang bepittyen, hogy 10 pontot kaptunk, tehát ez abszolút nem ebben a körben működőképes. Úgy képzeljék el ezt a történetet, hogy például az amerikai drónokat Nevada államból irányítják. Ott vannak különböző konténervárosok gyakorlatilag, amiben ezt berendezték ezeknek a gépeknek az irányítóközpontját. Joystickkal lehet irányítani, de olyan joystickokat, illetve olyan paneleket képzeljenek el, ami sokkal inkább hasonlít egy valódi pilótával is rendelkező repülőgépnek a pilóta fülkéjére. Tehát hatalmas technikai tudás, illetőleg technikai teljesítmény kell ahhoz, hogy ezeket a gépeket Amerikából irányítva mondjuk a Közel-Keleten bevessék. Egyébként ennek a technikai lehetővé tétele Németországon keresztül, a Ramsteini légibázison keresztül történik, úgyhogy az amerikai légierő Németország segítségével tudja végrehajtani ezeket a műveleteit itt a Közel-Keleten. Azt gondolom, hogy technikai részletekből talán most elég is, és akkor vágjunk bele abba, hogy milyen jogi problémák merülnek föl egy célzott likvidálás kapcsán. A bevezetőben már próbáltam erre utalni, de alapvetően 3 darab jogi probléma típust fogunk megkülönböztetni. Az első a jus ad bellum témaköre lesz, ez gyakorlatilag azt akarja, hogy milyen esetben jogszerű egy határon átnyúló erőszak alkalmazás. A második témakör az a jus in bello, tehát a fegyveres konfliktusokban alkalmazandó joganyag kérdése. Itt több különböző alkérdésre kell választ adnunk.
Az első az az, hogy létezik-e fegyveres konfliktus a felek között, hogyha igen, akkor szerencsénk van úgymond, mert ezt a jogterületet alkalmazhatjuk, viszont ilyenkor is meg kell tudnunk mondani, hogy ez a konkrét fegyveres konfliktus milyen típusú, nemzetközi vagy nem nemzetközi, ugyanis alapvetően eltérő szabályok vonatkoznak a két fegyveres konfliktus típusban elkövetett katonai műveletekre. Végül pedig, amit még jus in bello kapcsán meg kell vizsgálni, hogy a célzott likvidálás célpontja, tehát az a meghatározott személy, akit meg akarunk ölni, az támadható-e az adott szituációs környezetben. Ezeket mind meg fogjuk nézni a későbbiekben. És végül, de nem utolsó sorban a harmadik témakör, amire utalni szeretnék, az az emberi jogok nemzetközi rendszere lesz. Ennek keretében pedig az a kérdés, hogy korlátozhatók-e a célpontok és vagy más személyek emberi jogai. Alapvetően itt egy élethez való jogot, a célkeresztbe állító megközelítést fogok alkalmazni, azonban mindenképpen fontos kitérni arra, hogy más emberi jogokat is érinthet egy célzott likvidálás. Különösen kiemelhető mondjuk a kínzás tilalma, ami példának okáért abban érhető tettem, hogy a célzott likvidálásokkal érintett területek lakossága milyen fajta fenyegetést él meg, illetve félelmet él meg minden nap, amikor azt várja, hogy mikor következik be egy következő célzott likvidálás. Tehát egy ilyen terrorban való élés, amiben például Pakisztánnak bizonyos részein éltek éveken keresztül, vagy talán élnek még most is emberek, az fölérhet gyakorlatilag egy kínzással, ami emberi jogi jogsértést eredményezhet alapvetően. Nos, menjünk egy picikét tovább, nem kell megijedni, most ábrákat fogok mutogatni arról, hogy hogyan lehet ezeket a dolgokat pontosan megállapítani. Nem fogják látni, nem is az a cél. Azt szerettem volna ezzel mutatni, hogy mind a három jogterület esetében különálló teszteket flowchartok formájában lehet készíteni annak érdekében, hogy megmondhassuk azt, hogy egy konkrét művelet az adott jogterület szempontjából jogszerűnek minősül-e. Hogyha példának okáért a jus ad bellum tekintetében vizsgáljuk a dolgokat, akkor rögtön az első kérdés, amit föl kell tennünk magunknak, hogy van-e határon átnyúló elem. Hogyha van határon átnyúló elem a katonai akcióhoz, akkor pedig meg kell tudnunk, hogy volt-e valamiféle felhatalmazás erre a határon átnyúló katonai műveletre. Ilyen lehet például az önvédelem joga, vagy a hozzájárulás, vagy a biztonsági tanács felhatalmazása, de nem akarok magam elé szaladni, mert a következő dián pont erről lesz szó. Azért szerettem volna ezt mégis kiemelni, mert mindegyik flowchart, mindegyik folyamatábra gyakorlatilag arra utal, hogy végig tudunk követni egy olyan több lépcsős folyamatot, amelynek a végén kerekperec meg tudjuk mondani egy konkrét célzott likvidálásra, hogy az az adott szituációban jogszerűen, vagy pedig jogellenesen végrehajtott művelet volt. Ezt minden egyes művelet esetében önállóan kell elvégezni. Sajnos vagy nem sajnos, de nem lehet azt mondani, hogy egy konkrét művelet típus önmagában jogellenesnek tekinthető, tehát erre jelen pillanatban nem vagyunk képesek, mindent egy esetről esetre kell gyakorlatilag vizsgálni. Egy kérdés lesz, ami esetében ettől el fogok tekinteni, ezt majd ki fogom emelni az előadás későbbi részében. Nézzük is akkor az első ilyen kiragadott példát, amit említettem önöknek, ez az önvédelem joga lesz. Alapvetően azt kell tudni a modern nemzetközi jogról 1945 után, hogy az államok abban állapodtak meg a második világégést követően, hogy lemondanak az erőszak alkalmazásáról a nemzetközi kapcsolataikban keletkező viták megoldásának egyik módjaként. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy az államok a nemzetközi kapcsolataikban nem alkalmazhatnak határon átnyúló erőszakot egymással szemben, olyat, amely akár sérti a másik állam területi épségét, vagy politikai függetlenségét, vagy esetleg szembe megy az ENSZ bármilyen céljával, alapvető célkitűzésével. Azonban azt tudjuk, hogy értelemszerűen a világ nem olyan ideális, hogy egy erőszaktilalma mindenfajta kivétel nélkül működőképes legyen, úgyhogy mindenképpen kell ebbe a rendszerbe egyfajta kivételrendszert is építenünk, és így a három általam már említett kivétel érvényesül az erőszaktilalma vonatkozásában. Az első ilyen az államoknak a természetes önvédelemhez való joga, amikor egy államot támadás ér, fegyveres támadás, akkor abban az esetben az állam jogosult arra, és bizonyos nézetek szerint köteles arra, hogy megvédje magát a külső támadással szemben.
Ugyanúgy, hogyha az ENSZ biztonsági tanácsa úgy határoz, hogy felhatalmazást ad egy konkrét katonai műveletre, akkor az határon átnyúló erőszak alkalmazás szempontjából, tehát jus ad bellum szempontból jogszerű magatartás lehet. Végül, de nem utolsó sorban pedig, hogyha egy területi állam van, amelynek a területi államon belüli célzott likvidálásról vagy erőszak alkalmazásról van szó, akkor ez az állam hozzájárulhat a konkrét művelethez. Gyakorlati példaként, hogyha mondjuk Afganisztán vagy Irak hozzájárul egy saját területükön belül végrehajtott célzott likvidáláshoz, akkor az önmagában jus ad bellum értelemben jogszerű lesz. Ellenben azt is ki kell emelni, hogy értelemszerűen egyetlen egy állam sem járulhat hozzá ahhoz, hogy a területén jogellenes célzott likvidálás vagy más katonai műveletet hajtsanak végre. Tehát, hogyha adott esetben Irak tudja azt, hogy az a katonai művelet, amihez hozzájárulását kérik, mondjuk a humanitárius nemzetközi jog, azaz a fegyveres konfliktusokban alkalmazandó joganyag szempontjából jogellenes lesz, akkor ezt a hozzájárulást nem adhatja meg. Ha ezt megadja, akkor értelemszerűen az nem fogja befolyásolni azt a megállapításunkat, hogy a fegyveres konfliktusok joga szempontjából az a konkrét művelet egyébként nem megengedhető, jogellenes magatartás lesz. Ahogy ígértem, az önvédelem joga lesz az, amiről ennek a diának a keretei között beszélni szeretnék. Elsőként azt a kérdést kell felvetnünk, hogy mikor is aktiválódik az önvédelem joga, mikor lesz arra lehetősége egy államnak, hogy az önvédelem jogára hivatkozzon egy konkrét katonai művelet megalapozása érdekében. Ezt nagyjából úgy lehet lefordítani megint csak a jogi nyelvről, hogyha egy államot egy másik államtól támadás ér, pontosabban fegyveres támadás, akkor az önvédelem joga aktiválódik, és önvédelmi cselekményt valósíthat meg. Nagyon fontos, hogy egy államtól kell történnie ennek a támadásnak, ugyanis jelen pillanatban a nemzetközi jog nem fogadja el a nem állami entitásoktól származó támadásokkal szembeni önvédelem közvetlen lehetőségét, és ez a célzott likvidálások szempontjából egy kifejezetten fontos és jelentős probléma, ugyanis azok az államok, amelyek általában célzott likvidálásokat hajtanak végre, majdnem mind azt mondják, hogy egy olyan fenyegetéssel szemben lépnek föl, egy olyan fegyveres támadásra reagálnak, amelyet egy terrorszervezet indított velük szemben. Gondoljunk csak az Egyesült Államok 9/11-ére, amelyet ugye az Al-Qaida követett el. Aztán gondolhatunk Izraelre, amely mindig a Hamasszal szemben alkalmaz önvédelmet. Ezek mind-mind olyan nem állami szereplők, amelyek nem állami entitásnak tekinthetőek. A nemzetközi jog azonban erre az esetre is tartalmaz természetesen szabályokat és megoldási lehetőségeket. Például a kokáért a betudás koncepciója az lehetővé teszi az államok önvédelmi cselekményét ilyen esetekben is. Ezt úgy kell elképzelni, hogyha egy terrorszervezet vagy bármilyen más nem állami entitás magatartását közvetlenül be tudjuk tudni egy államnak, ezzel gyakorlatilag azt a fikciót alkalmazzuk, hogy minthogyha az állam követte volna el ezt a konkrét magatartást, akkor az állam, amelyik ugye értelemszerűen támadás áldozata lett, az önvédelem jogával élve felléphet az őt ért támadással szemben, a nem állami szereplővel szemben, illetőleg azzal az állammal szemben is, amelynek ez a magatartás betudható. Sajnos a gyakorlatban azok a betudási mércék, amelyek egyébként a nemzetközi jogban alkalmazandók ebben a körben, gyakran nem teljesülnek egy-egy célzott likvidálás vonatkozásában. Értelemszerűen úgy értem ezt, hogy a célzott likvidálást kvázi megalapozó fegyveres támadás esetében. Arra kell itt tehát gondolni, hogy mondjuk nem minden esetben tudható be egy iszlám állam tevékenysége adott esetben Szíriának vagy mondjuk Iraknak, ugyanúgy, ahogy nem mindig, vagy nem 100%-ig biztos, hogy egy Al-Qaida tevékenysége betudható Pakisztánnak, vagy adott esetben Afganisztánnak. Más eseteket ne is említsünk, mert ez így is már elég komplex. Az állami gyakorlat azonban mindig megpróbál kvázi utat találni magának, hogy egy ilyen Jurassic Parkos referensszel éljek.
és erre gyakorlatilag a vonakodik vagy képtelen elméletét alkalmazták az államok, vagy hozták létre. Ez a gyakorlatban annyit tesz, hogy abban az esetben, hogyha egy állam vonakodik vagy képtelen arra, hogy a területén működő fegyveres csoportokat megakadályozza abban, hogy azok egy más állam területét megtámadják, és ott egyébként fegyveres támadást valósítsanak meg, akkor ennek az államnak közvetlenül betudjuk ezt a magatartást, és ilyen értelemben tehát a terrorszervezettel, vagy a terrorszervezettel és az állammal szemben alkalmazunk erőszakot az önvédelem jogi keretei között. Értelemszerűen itt van egy szakirodalmi vita, hogy ez most betudás vagy nem betudás, közvetlen vagy közvetett, ezzel most nem terhelném önöket, elég az eredmény ebben a körben. A másik dolog, amit viszont még kiemeltem, a dián és vastaggal látható, ez a fegyveres támadásnak a kifejezése. A fegyveres támadás az alapvetően az erőszak alkalmazás legsúlyosabb formája lesz, tehát ebben az esetben mindig egy olyan nagyon-nagyon súlyos következményekkel járó erőszak alkalmazásról kell beszélnünk, ami adott esetben több ember életét követeli, adott esetben komoly anyagi károkat okoz, tehát nagyon alacsony intenzitású, vagy akár kis károkat, vagy akár emberi sérülést nem is okozó magatartásokat nem is tekinthetünk fegyveres támadásnak, míg akkor sem, hogyha egyébként határon átnyúló erőszak alkalmazásnak tekinthetjük. Hadd mondjak erre egy példát, hogyha egy állam katonája átlő a másik állam területére, vagy adott esetben ott eltalál egy jeepnek a kerekét, és az a kerék az leereszt, attól ez még nem lesz fegyveres támadás, hogy egyébként vitán felül határon átnyúló erőszak alkalmazásról volt szó. Ennek egy nagyon komoly esetjoga van, ezzel sem nagyon rabolnám az önök idejét. Azt kell viszont tudni, hogy ténylegesen a Nemzetközi Bíróság csak és kizárólag a lehető legsúlyosabb formájú erőszak alkalmazásokat fogadta el fegyveres támadásként, tehát olyanként, amely aktiválja az önvédelem jogát. És amit még ezzel kapcsolatban mindenképpen ki kell emelni, az az, hogy ha már az önvédelem joga aktiválódott, akkor értelemszerűen vannak olyan nemzetközi jogi szabályok, ami az önvédelmi cselekményt is, mint magát korlátok közé szorítják. Ilyen a szükségesség, illetve arányosság mércéje. Ezek gyakorlatilag annyit tesznek, hogy az állam csak és kizárólag akkor alkalmazhat önvédelmet, hogyha ez feltétlenül szükséges ahhoz, hogy az ellene irányuló fegyveres támadást megállítsa, és ezt abba hagyják. Hogyha ez már megtörtént, akkor értelemszerűen egy önvédelmi cselekményre nincs is szükség. Tehát a fegyveres támadás önmagában az önvédelmi válaszhoz nem elég, ennek szükségesnek is kell maradnia végig, ameddig ilyen katonai akciókat alkalmazunk. Általánosságban azt mondhatjuk el a célzott likvidálások témaköre tekintetében, hogy az államok főként ugye terrorszervezetekkel szemben, vagy olyan államokkal szemben alkalmazzák ezeket, amelyek területén terrorszervezetek működnek, és alapvetően a vonakodik vagy képtelen elméletét használják arra, hogy betudják ezt, vagy kvázi betudják ezt annak a területi államnak, amelynek a területén ezek a terrorszervezetek vagy egyéb fegyveres csoportok működnek. Ettől azonban nem lesz minden esetben jogszerű egy célzott likvidálási művelet, ugyanis nagyon gyakran elvéreznek ezek a műveletek a szükségesség és arányosság mércéjén. Menjünk tovább, és nézzük meg azt a másik témakört, amit még a humanitárius nemzetközi jog, tehát a fegyveres konfliktusok alkalmazása tekintetében elhoztam önöknek. Ez az élő pajzsoknak a problematikája lesz. Azt gondolom, hogy ez egy rettenetesen aktuális kérdés a jelenleg is zajló Izrael-Hamász közötti nem nemzetközi fegyveres konfliktusban, úgyhogy mindenképpen érdemes, hogy néhány szót szenteljünk ennek. Első körben mindenképpen érdemes meghatároznunk azt, hogy fegyveres konfliktusokban főszabályként két személyi csoportot tudunk megkülönböztetni. Vannak harcosok és kombattánsok, ők azok, akik jog szerint részt vesznek az ellenségeskedésben. Igazándiból a fegyveres erők tagjait tekinthetjük főszabályként harcosoknak vagy kombattánsoknak, tehát egyenruhás katonákat, hogy egyszerűen magyarra fordítsam ezt a dolgot. A másik személyi kör viszont az úgynevezett védett személyek köre. Itt például a polgári lakosságot lehet kiemelni,
vagy azokat, akik egyébként harcosok, de letették a fegyvert, vagy sebesültek, esetleg betegek a fegyveres konfliktus következtében, ők mind-mind védett személynek minősülnek. Értelemszerűen az egy nagyon fontos megállapítás, hogy fegyveres konfliktusokban támadni kizárólag harcost vagy kombattást lehet, illetőleg azokat a védett személyeket, akik közvetlenül részt vesznek az ellenségeskedésben. Ez az ellenségeskedésben való közvetlen résztvétel azt hivatott szolgálni, hogy lehetőség legyen fellépni azokkal a védett személyekkel szemben, akik ennek a státusznak a kihasználásával, de mégis kárt okoznak valamilyen formában az ellenérdekű félnek egy fegyveres összeütközésben. Gondoljunk csak arra, amikor egy ember nappal pék, este viszont bombákat gyárt, vagy éppen rakétákat szerel össze az otthonában, vagy adott esetben a hétvégi megérdemelt pihenését azzal tölti, hogy egy AK-47-essel lövöldöz az adott állam fegyveres erejére. Ebben az esetben minden esetben arról van szó, hogy ezek a személyek közvetlenül részt vesznek az ellenségeskedésben, és aki közvetlenül részt vesz az ellenségeskedésben, az addig az ideig, ameddig ez a részvétel tart, addig támadhatóvá válik a konkrét összeütközésben. Ez nagyon egyszerűen szólva azt jelenti, hogy ameddig én lövöldözök adott esetben a fegyveres erőkre, addig én támadható vagyok, miután viszont ezt a tevékenységemet befejeztem, visszanyerem gyakorlatilag a teljes védelmemet, amit a humanitárius nemzetközi jog részemre nyújt. Értelemszerűen ezzel is vissza lehet élni, de erre találta ki a nemzetközi jog azt a jelenséget, amit folyamatos harci funkciónak nevezünk. Ez gyakorlatilag azt takarja, hogy azok a személyek, akik folyamatos harci funkciót, tehát folyamatos közvetlen részvételre alapuló funkciót töltenek be egy fegyveres csoportban, azok ennek a funkciónak a betöltéséig végleg támadhatók maradnak. Értelemszerűen, hogyha ezt a funkciót abba hagyják, akkor onnantól kezdve ismét visszanyerik védett státuszukat. Legegyszerűbben megfogalmazva ez annyit tesz, hogyha valaki belép egy terrorszervezetbe, és ennek a keretei között közvetlen részvételre alapuló tevékenységet végez, bombát gyárt, rakétát szerel össze, rakétával lövöldöz, puskával lövöldöz, robbant, bármi más hasonló tevékenységet végez, akkor ennek a funkciónak a betöltéséig ő egyébként támadható marad. Tehát a terrorszervezetek tagjai ezen keresztül tudnak egyébként támadhatóvá válni egy fegyveres konfliktusban, ugyanis ők nem harcosok, nem képezik egyetlen egy állam fegyveres erejét sem. És akkor ennyi ilyen bevezető után érdemes rátérni az élő pajzsoknak a kérdéskörére. Élő pajzsból alapvetően a jogtudomány 2 típust különböztet meg. Beszélhetünk egyfelől önkéntes élő pajzsokról, másfelől kényszerített élő pajzsokról. Önkéntes élő pajzsok esetében arról van szó, hogy az élő pajzs, tehát az a személy, aki pajzsként tevékenykedik, teljesen önkéntesen vonul oda egyébként egy katonai célpont mellé, és azáltal, hogy több ilyen személy vesz körbe egy katonai célpontot, ezáltal próbálja megóvni azt a támadástól. Voltaképpen ezt azért teheti meg, mert a humanitárius nemzetközi jog tartalmaz egy olyan elvet, amelyet arányosságnak nevezünk, és ez azt írja elő, hogyha a járulékos veszteség mértéke meghaladná azt a közvetlenül várható katonai előnyt, ami a konkrét katonai műveletből származik, akkor ezzel a támadással, ezzel a katonai művelettel nem szabad számolni, ezt nem lehet megindítani. Tehát, hogyha egy katonai célpont köré elég civilt teszünk, akkor ezek a személyek képesek kvázi idézőjelben jogi értelemben pajzsként szolgálni, tehát megóvni ezt a katonai célpontot a támadástól, hiszen minden esetben sérülne az arányosság elve, hogyha ezt a konkrét célpontot megtámadnánk. A kényszerített élő pajzsok ugyanezt a tevékenységet végzik, csak nem szabad akaratukból. Van egy nagyon erős szakirodalmi vita annak eldöntésére, hogy az önkéntes, illetőleg a kényszerített élő pajzsok milyen értelemben vagy milyen formában vesznek részt, vagy éppen nem vesznek részt az ellenségeskedésben. Hogyha egy nagyon alapos jogi elemzést végzünk ebben a körben, akkor azt állapíthatjuk meg, hogy az élő pajzsok önkéntes, illetőleg kényszerített változata között alapvetően semmi különbség nincsen.
kizárólag abban a szubjektív szándékban, ami vezeti ezeket a személyeket, tehát ilyen értelemben mind a kettő típus kárt okoz az ellenfélnek, az ellenérdekű félnek a fegyveres konfliktusban, és ilyen értelemben tehát közvetlenül részt vesz az ellenségeskedésben. Ebből pedig az következik, hogy az élő pajzsok támadhatóak arra az időre, ameddig élő pajzsként tevékenykednek egy konkrét fegyveres konfliktusban. Tudom, hogy ez egy merőben nem humánusnak tűnő megoldás, vagy egy ilyen jogértelmezés, mégis a nemzetközi jog jelenlegi formájából ez következik, azzal természetesen, hogy vannak ebben éles szakirodalmi viták, és ez a kérdés még egyáltalán nem tisztázott vagy végleges. Értelemszerűen mindenkinek lehet ezzel kapcsolatban saját sarkos véleménye, vannak is természetesen ezzel kapcsolatos viták. Én mégis úgy gondolom, hogy az élő pajzsok mindkét változata közvetlenül részt vesz az ellenségeskedésben, és mint ilyen támadható, tehát az arányossági vizsgálat esetében nem kell járulékos veszteség szempontjából figyelembe venni őket. Ez tehát azt teszi lehetővé, hogy a katonai művelet végrehajtható akkor is, hogyha élő pajzsokkal vesznek körbe egy konkrét katonai célpontot. És akkor ezzel át is térnék a harmadik kiragadott témakörre, amit meg szeretnék említeni. Ez az élethez való jognak a kérdésköre. Alapvetően az emberi jogok nemzetközi rendszerét akkor szoktuk segítségül hívni egy célzott likvidálásnak a megítéléséhez, hogyha nincsen fegyveres konfliktus a felek között, tehát az állam, aki célzott likvidálást alkalmaz, és adott esetben a terrorszervezet között, akinek a tagját célzottan akarjuk likvidálni. Ettől eltekintve egyébként az emberi jogok nemzetközi rendszere fegyveres konfliktusokban is aktív, tehát más formátumban, de az emberi jogokat ilyen esetekben is tiszteletben kell tartani. Ahogy ígértem, az élethez való jog oldaláról fogjuk vizsgálni ezt a konkrét kérdést, mégpedig abból a szempontból, hogy a célszemély élethez való joga sérül-e, hogyha őt önkényesen fosztják meg az életétől. Értelemszerűen erre a kérdésre mindig igen lesz a válasz, úgyhogy picit át kell fogalmaznunk ezt a problematikát, és meg kell kérdeznünk azt, hogy mikor is önkényes az élet elvétele egy ilyen szituációban. Hát gyakorlatilag erre azt mondhatjuk, hogy az élet elvétele minden esetben önkényes, kivéve, hogyha az feltétlenül szükséges más vagy mások életének, vagy éppen testi épségének a közvetlen veszélytől való megóvása érdekében, úgy, hogy egyébként nincs más alternatíva, csak és kizárólag a potenciális halálos erőszak alkalmazása. Hogy megint magyarra lefordítsam ezt a hosszú és joginak tűnő szöveget, azt kell itt látnunk, hogy olyan esetekben lehet az élethez való jogot kvázi korlátozni, és valakit nem önkényes formában, de megfosztani az életétől, hogyha ezzel más vagy mások életét védjük egy közvetlenül bekövetkező veszéllyel szemben. Például a kokáért, hogyha lelövünk egy olyan merénylőt, aki fel akarja robbantani magát, adott esetben egy ilyen magára szerelt robbanó szerkezettel, és éppen nyomná meg a gombot, hogy elindítsa a detonációt. Jó, tehát ilyen esetekben lehet arra gondolni, hogy az élethez való jog korlátozható ebben a formában, és az élet elvehető egy emberi jogi környezetben. A gyakorlatban azonban azt látjuk, hogy a célzott likvidálásokat nem ebben a kontextusban alkalmazzák. Hogyha például az Egyesült Államokat megnézzük, akkor azt láthatjuk, hogy vannak úgynevezett kill listek. Ezek gyakorlatilag listák, amire, hogyha fölkerül egy ember, akkor ezt az Egyesült Államok hadereje előbb-utóbb likvidálni fogja. Értelemszerűen, hogy hogyan kerül föl erre valaki, az egy misztérium kérdés. Nem is lehet kideríteni, voltak is erre egyébként bírósági próbálkozások, de nem lehet pontosan megmondani, hogy ki és milyen alapon van fönt, vagy hogyan kerül föl erre a kill listre. Értelemszerűen, hogyha valakit az alapján likvidálnak, hogy fönt van egy listán, akkor föl sem merülhet az, hogy azért ölik meg azt az illetőt, mert hogy erre feltétlenül szükség van egy életet vagy testi épséget közvetlenül fenyegető veszéllyel szemben. Tehát adott esetben az öngyilkos merénylőkre lehet igazándiból használni ezt a konkrét művelettípust, és kizárólag akkor, hogyha tényleg nincs más mód arra, hogy ezt a merénylőt megállítsuk attól, hogy valakinek testi sérülést vagy életelvételt okozzon. Hogyha megnézik, akkor tettem föl egy
filmborítót is a képre. Ennek Eye in the Sky a címe, ez egy kifejezetten jó célzott likvidálásokról, drónos célzott likvidálásokról szóló film. Alan Rickman is játszik benne, akinek ez mond valamit, úgyhogy érdemes megnézni. Nagyon szépen mutatja be azt, hogy milyen döntési folyamatok játszódnak le egy konkrét célzott likvidálási művelet kapcsán, azzal, hogy azért meg kell azt említenem, hogy jogi, illetve technikai értelemben néhol azért pontatlan ez a film, mégiscsak egy fikciós műről beszélünk ebben a körben, ettől függetlenül azonban jó szívvel ajánlom ennek megtekintését. És akkor a végére érkeztünk ennek az előadásnak azzal, hogy egy konkrét célzott likvidálást szeretnék bemutatni önöknek, amit végig fogok elemezni annak alapján, amiket megbeszéltünk. Ez pedig az itt látható úriembernek a célzott likvidálása lesz. Őt Qasem Szolejmáninak hívják, ő az iráni forradalmi gárdának a parancsnoka volt, az állam gyakorlatilag külpolitikai stratégája. Az ő célzott likvidálására 2020-ban került sor, január 3-án hajnalban Irak területén belül, és a konkrét katonai akciót pedig az Egyesült Államok hajtotta végre 2 Reaper típusú drón segítségével, tehát egy olyan szerkezettel, amit megmutattam önöknek az előadás elején. Az áldozatok száma az körülbelül 10 fő, köztük az iraki fegyveres erők tagjai is meghaltak ebben a műveletben. Gyakorlatilag úgy kell elképzelni ezt a célzott likvidálást, hogy a Szolejmáni tábornok leszállt, a bagdadi repülőtéren beszálltak értelemszerűen a küldöttségével, illetőleg a fogadó személyzettel 2 autóba, és megindultak a belváros felé, és ebben az idősávban került sor hajnalban, tehát a célzott likvidálásra, tehát autóban utazott a tábornok, amikor a célzott likvidálásra egész konkrétan sor került. Fontos, hogy ez egy rendhagyó célzott likvidálás, mégpedig abból a szempontból, hogy itt nem egy nem állami szereplő, tehát nem egy terrorszervezettel szemben történt a célzott likvidálás, hanem egy másik állam, egy másik független állam, Iránnal szemben, ugyanis Qasem Szolejmáni ugye az iráni fegyveres erők tagja volt, tehát gyakorlatilag egy harcos vagy kombattáns ebben a körben. Ez nagyon-nagyon fontos lesz számunkra, ugyanis befolyásolni fogja azt, hogy egyrészt milyen fajta fegyveres konfliktust fogunk itt megállapítani, másrészt pedig, hogy milyen szabályok fognak vonatkozni erre a konkrét műveletre. Nézzük most meg azt, hogy hogyan lehet értelmezni ezt a konkrét célzott likvidálást, elsőként a jus ad bellum, tehát a határon átnyúló erőszak alkalmazás szempontjából. Nos, elsőként azt érdemes rögzíteni, hogy az Egyesült Államok kiadott egy jogi állásfoglalást ennek a konkrét célzott likvidálásnak a jogi alátámasztása érdekében, és azt mondta, hogy ő az önvédelem jogára hivatkozik ennek a konkrét műveletnek a megalapozása érdekében. Ezt az önvédelmet viszont alapvetően 2 alapra helyezte, tehát 2 fajta önálló önvédelmi konstrukciót is hivatkozott ebben a jogi állásfoglalásban. Elsőként azt mondta, hogy ez egy megelőző önvédelem volt, tehát Szolejmáni tábornok támadásokat tervezett az Egyesült Államokkal szemben, és ezeknek a megelőzését szolgálta volna az ő célzott likvidálása. Azt mondták ezzel kapcsolatban, hogy nem tudják, hogy mikor, nem tudják, hogy hol és milyen formában, de biztos, hogy ezek megvalósultak volna. Na értelemszerűen ilyen formátumban nem lehet hivatkozni önvédelemre, sőt, a megelőző önvédelemre való hivatkozás, én azt gondolom, hogy teljes mértékben kizárt a jelenleg hatályos nemzetközi jogi környezetben, mert hogy ahogy említettem, egy fegyveres támadás kell ahhoz, hogy az önvédelem joga aktiválódjon, tehát egy már bekövetkezett fegyveres támadásról kell beszélnünk. Hogyha ez még nem következett be, akkor önvédelmi cselekményre hivatkozni ebben a kontextusban nem lehet. A másik önvédelmi kategória, amire az Egyesült Államok hivatkozott, az az események összeadódásának elmélete, vagy angolul accumulation of events. Ez gyakorlatilag azt jelentette, hogy a megelőző hónapokban olyan támadások érték az Egyesült Államokat, amelyek összességükben, hogyha ezeket egyben olvassuk és összeadjuk, akkor elérik a fegyveres támadás szintjét. Na és erre volt a konkrét reakció Qasem Szolejmáni célzott likvidálása. Az tényszerű egyébként, hogy voltak ilyen támadások az Egyesült Államokkal szemben,
Azonban az más kérdés, hogy ez az események összeadódása, mint elmélet, ez megállja-e a helyét a gyakorlatban. Ezzel kapcsolatban azt érdemes kiemelni, hogy a Nemzetközi Bíróság alapvetően elfogadja ezt az események összeadódása elméletet, viszont hogyha egy picikét belegondolunk, akkor megint csak egy olyan helyzetbe kerülünk, amikor voltaképpen nem mást alkalmazunk, mint egy megelőző önvédelmi helyzetet. Ugye? Csak gondoljunk bele. Vannak apróbb picike támadások, és ezek összeadódva, mondjuk mi, adják ki azt a fegyveres támadást, amire én majd reagálok. Tehát gyakorlatilag mi az, amivel szemben fellépek? Egy következő jövőbeni támadás, ami szintén ilyen picike lesz, mert hogy ezek ugye összeadódva, mondják az amerikaiak, hozzák létre ezt a fegyveres támadást. Én a magam részéről ezzel nem vagyok ennyire optimista, és nem is fogadom el éppen ezért a megelőző önvédelem kategóriáját. Tehát magam részéről azt mondhatom, hogy egyik olyan szituáció sem merülhet föl, amiben az Egyesült Államok Qasem Szulejmáni célzott likvidálása során jogszerűen hivatkozhatott volna az önvédelemre. Vannak még más kérdések, amik fölmerülnek ebben a körben. Példának okáért az, hogy mondjuk nagykövetségek elleni támadás, mint amilyenek ezek a picike támadások voltak, amik az Egyesült Államokat érték, azok megfelelhetethetőek-e egy önvédelmi fegyveres támadásnak. Értelemszerűen úgy értem, hogy egy önvédelmi jogkeretrendszerben értelmezett fegyveres támadásnak. Ezzel kapcsolatban az a szakirodalmi, nem mondanám, hogy konszenzus, de inkább egyre erősödő álláspont, hogy a nagykövetségek elleni támadások, mint olyanok nem alkalmasak arra, hogy azokat fegyveres támadásként vegyük figyelembe, azok alacsonyabb intenzitású erőszakalkalmazások, de mégsem aktiválják az önvédelem jogát. A másik kérdés, amit még ki kell emelni, az a betudhatóság kérdése, ugyanis érdekes kérdés, hogy azok a támadások, amiket az Egyesült Államokat érték, azok pontosan kitől is származtak, ugyanis ne legyen illúziónk, ezek a támadások értelemszerűen nem Irántól származtak, hanem egy fegyveres csoporttól, ezt Kataib Hezbollahnak hívják. Egyébként ez a szervezet az iraki állam, tehát Irak fegyveres erejének része, tehát egy de jure állami szervről beszélünk. Tehát az Egyesült Államok, hogy lefordítsam, azt mondta, hogy őt megtámadta egy iraki állami szerv, következésképpen én most erőszakot alkalmazok Iránnal szemben. Értelemszerűen ez nem egy logikus megközelítés, még akkor sem, hogyha azt mondjuk, hogy Irán esetleg küldte ezt az állami szervet, vagy ebben komoly része volt. És ez egy olyan kérdés, ami még több más problémakört felvet, például a hatáskörön való túlterjeszkedés, vagy a párhuzamos betudhatóság kérdését. Rövidre zárva ezt a problémát, én a magam részéről amondó vagyok, hogy már maga az önvédelmi jog nem aktiválódott azzal, hogy az Egyesült Államokat kisebb sorozatos támadások érték ezt a célzott likvidálást megelőzően, és még hogyha ezek el is érték volna ezt a szintet, akkor sem lett volna jogszerű egy önvédelmi cselekmény, mert hogy ennek a szükségessége megkérdőjelezhető, hiszen nem tudtunk arról, hogy mikor következik be, vagy egyáltalán be fog-e következni ilyen következő fegyveres támadás. Tehát az kell legyen a következtetésünk ebből a szempontból, hogy Jus ad bellum jogellenesnek minősül ez a konkrét katonai művelet. És akkor az utolsó érdemi kérdéskör, amit meg kell vizsgálnunk, az a jus in bello, tehát a fegyveres konfliktusok jogának alkalmazhatósága. Itt ugye az az első kérdés, amit föl kell tennünk, hogy létezik-e fegyveres konfliktus a felek között. A feleket itt értelemszerűen úgy tudjuk definiálni, hogy van nekünk egy Egyesült Államokunk, ez hajtotta végre a célzott likvidálást, mégpedig Irán, mint egy másik állam ellen, viszont Irak egy szintén másik állam területén. Na már most. Nagyon érdekes, hogy a humanitárius nemzetközi jog azt mondja, és az általánosan elfogadott értelmezés, hogy akár egyetlen egy lövés, egyetlen egy harcos vagy kombattáns foglyulejtése, tehát gyakorlatilag hadifogoly ejtése már aktiválja a humanitárius nemzetközi jog, tehát a fegyveres konfliktusok jogának alkalmazását. Ezzel tehát azt mondjuk, hogy az Egyesült Államok önmaga akkor, amikor célzott likvidálást hajtott végre Irán
illetőleg Irak ellen, mert hogy Irak területén belül zajlott le ez a fegyveres támadás, mégpedig úgy, hogy Irak fegyveres erejének tagjai is meghaltak. Ezzel gyakorlatilag létrejött egy nemzetközi fegyveres összeütközés, tehát államok közötti fegyveres összeütközés, Irak és az Egyesült Államok, valamint Irán és az Egyesült Államok között. Tehát ez egy kettős nemzetközi fegyveres összeütközés, ne keverjük úgy, hogy próbáljuk különböző relációkba állítani őket, tehát ez mindenképpen egy Irak-Egyesült Államok, Irán-Egyesült Államok konfliktus, amelyek párhuzamosan léteznek. Ebből az következik, hogy a nemzetközi fegyveres összeütközések jogának szabályait kell alkalmaznunk erre a körre, aminek lényegesen kifinomultabb szabályai vannak, mint a nem nemzetközi fegyveres összeütközéseknek. Fontos, hogy a következő kérdésre is választ adjunk, mégpedig azt, hogy ki volt a célszemély, tehát a célszemély konkrétan támadható volt-e, tehát magyarul sértette a humanitárius nemzetközi jog szabályrendszerét vagy követelményrendszerét ez a konkrét célzott likvidálás. Az emberi jogok nemzetközi rendszerét is ide keverhetjük, hogyha szeretnénk. Ezzel kapcsolatban csak annyit érdemes elmondani, hogy ilyen esetben a humanitárius nemzetközi jog, mint speciális szabály érvényesül az emberi jogokkal szemben, mert hogy egy fegyveres konfliktusról beszélünk. Ilyen esetben tehát az emberi jogok nemzetközi rendszerének jelentős részét félretehetjük, és ezzel szemben alkalmazhatjuk a humanitárius nemzetközi jog szabályait. Ilyen esetben tehát azt mondhatjuk, hogy ennek az alapelvei, illetőleg a speciális szabályai is érvényesülnek, és azt kell megállapítanunk, hogy a konkrét személyek, akiket a célzott likvidálás ért, azok támadhatóak-e egy fegyveres összeütközésben. Hogyha visszaidézik velem együtt azt, amit az elmúlt 1 órában már megbeszéltünk, akkor azt tudhatják, hogy itt egy fegyveres erő tagjával, vagy pontosabban tagjaival szemben alkalmaztak erőszakot, és mint a fegyveres erők tagjai, ezek kombattánsnak vagy harcosnak minősülnek, akik pedig támadhatóak egy konkrét fegyveres konfliktusban. Ebből a szempontból tehát azt mondhatjuk, hogy egy olyan katonai művelet, amelyet kizárólag harcosok, tehát katonákkal szemben indítunk, mint amilyen a Qasem Szulejmáni iráni tábornok volt, akkor az egy jogszerű támadás volt, hiszen egyébként polgári áldozat, tehát járulékos veszteség semmilyen formában nem valósult meg ebben a konkrét katonai műveletben. Ez a konkrét állítás egyébként vitatható, szakirodalom vitatja is, hogy voltak egyébként polgári áldozatok, nem mindenki fogadja el ezt az iraki fegyveres erőelméletet a Kataib Hezbollah esetében, azonban azt tudjuk, hogy van egy olyan iraki törvény, ami ezt egyszerűen inkorporálja az állami szervezetrendszerbe, és egy iraki törvényt azt gondolom, hogy nem szabad ilyen esetben figyelmen kívül hagynunk. Ebből a szempontból, hogyha tehát következtetést kell levonnunk, akkor azt mondhatjuk, hogy az akció így jogszerű volt a humanitárius nemzetközi jog szempontjából. És akkor ezzel szeretnék gyakorlatilag konklúziót vonni a mai előadással kapcsolatban. Ez is egy kettősség lesz gyakorlatilag. Láthattuk azt, hogy a célzott likvidálások az elmúlt néhány évtizedben rettenetesen nagy jelentőségre tettek szert, nagyon sok ilyen műveletre került sor, és rettenetesen sok ember halt meg ilyen műveletekben a világ különböző pontjain. Azonban nem mondhatjuk ezekre a műveletekre egységesen, összességében, hogy azok jogellenesek lennének nemzetközi jogi értelemben és pont, hanem minden esetben ezeket egyedileg, esetről esetre kell vizsgálnunk, hogy minősítést tudjunk adni ezeknek a konkrét katonai műveleteknek. Ahogy ez a Qasem Szulejmáni féle célzott likvidálás is mutatja, nem elegendő az, hogy egyébként egy katonát, tehát egy iráni tábornokot likvidált az Egyesült Államok ahhoz, hogy jogszerű legyen a teljes művelet, annak ellenére, hogy polgári áldozat nem volt, hogy a humanitárius nemzetközi jogszabályai nem sérültek a konkrét akcióban, mégis az összessége, tehát a nemzetközi jogi értelemben vett legalitása ennek az akciónak nem áll meg, egészen konkrétan azért, mert megbeszéltük, hogy Jus ad bellum tekintetében, tehát a határon átnyúló erőszak alkalmazás tekintetében egy jogellenes magatartásról beszéltünk. Tehát alapvetően azzal az üzenettel szeretném elengedni önöket, és ezzel szeretném zárni a mai mondandómat, hogy a célzott likvidálások nemzetközi jogi megítélése az rendkívül nehéz és komplex,
és olyan kérdéseket is érint, ami nagyon sok embernek adott esetben saját érzelmi világát is érintheti, és ezért nem biztos, hogy minden esetben egyetértettek azzal, ami itt a mai estén elhangzott. Próbálkoztam egyébként arra, hogy amennyire lehet neutrális legyek minden egyes megfogalmazott kérdéskörben. Remélem, hogy ez valamennyire sikerült. Tehát az utolsó gondolatom az, hogy a célzott likvidálások nemzetközi jogi legalitását esetről esetre kell vizsgálni, és elképzelhetőek jogszerűen célzott likvidálások azzal, hogy a gyakorlatban sajnos azt látjuk, hogy pont úgy, ahogy a Qasem-Szolejmáni féle célzott likvidálás, ezek gyakran elvéreznek, vagy a Jus ad bellum, vagy a humanitárius nemzetközi jog, vagy éppen az emberi jogok nemzetközi rendszerének tesztjén, és ilyen formában tehát jogellenesnek tekinthetjük őket a nemzetközi jog lencséjén keresztül. Ezzel szeretném megköszönni az önök megtisztelő figyelmét, köszönöm, hogy itt voltak, és köszönöm, hogy meghallgattak.